következő feladat lesz a Sanci barátomnak az, ő azt fogja csinálni a kedves kis mennyasszonyával, amit én a boros üveggel. És úgy kezdem, hogy mivel én Istenien szeretem ezt a dolgot, ő meg az Ági. Ezért megköszönöm a nyakát. Állj, de szépen jár, ott gyönyörű. Aztán megsímogatom a domborulatát. Ugye kicsit bátrabban, mert elég bátortalan. Jó, most megköszönöm a hasát. Ó, gyönyörű. Aztán hátul is megköszönöm a nyakát. Egyal. Aztán megköszönöm a felekét. Gyerünk, hát mit tudjunk beszélni? De ugye lássátok, hogy nem a címkén köztük puszítani, igaz? Tehát borsalák. Gyerünk, Sanci, ne hajolj, nézd alatt. Gyerünk le, nézd oda. Hát én meg vagyok a felekét puszítani, hát? Nem azt mondtam, hogy kód meg, hanem puszít meg. Jó, nagyon jó, most hátulról megpuszítom a nyakát. És aztán a számra veszem az egészet. Nagy kapcsolatot! Azt mondja, hogy jelentkezett a Megasztárba is, nagyon nem sikerült, hogy most megénekeltessük, jó? Na gyerünk a szokja alá, nem ér sehova, alá a szokja alá kiskola. Gyerünk, bújj alá, de várjál, mert én fogom a fejedet, ne fodogjál. Várjál, hol van? Hello. Ja, itt van, jó van. Ja, mondd utána, énekeljünk egyet, jó, hallgassuk. Nyuszi ül a fűbe! Szépen szundikálva! Szépen szundikálva! Nyuszi talán beteg, mi van, talán fogja? Nyuszi talán beteg vagy? Nyuszi talán beteg vagy? Hogy jelen is ugorhatsz? Fogja? Azt fogja. Nyuszi hopp! Nyuszi hopp! Nyuszi hopp! Már is egyet elkapod! Na, tapsot neki, Sancikál, üres voltál! Nagyon üres voltál! Most! Eladva azért csókot szabad, várjatok, csörög a távolon. Hol voltál? Jó estét! Jó estét! Mi a dolog? Nem sikerült az esküvő. Ha milyen dolog ez? Esküvőt, mit csinálj? Ja, hogy adja, miket összeér. Aha. Jó, rendben van. Na, köszönjük. Jó éjszakát! Befogod a kenyeret, letéttel szelébe, egyik kezedet a szívedre, a másikat a kenyérre, hogy lássátok, vagy tóla is azért kapnak, nehogy véletlenül kimaradjon, és mondod utána az eskü szövegét, jó? Hagyjon meg velteket a videót, ezt nem mond, ezt csak a pap mondja. Esküszöm a kenyérre! Esküszöm a kenyérre! Ugye nem hallottátok? Mondjad még egyszer! Esküszöm a kenyérre! A kenyérnek a belére! Kenyérnek a belére! Hogy én többet nem iszok? Hogy ő többet nem iszik? Nem én, hanem te, a izomveszély, a papnak is így mondtad. Azt mondja, hogy én nem iszok, ne hagyd. Hogy én többet nem iszok? Hogy én többet nem, így beszéltél papa, én nem így hallottam. Hogy én többet nem iszok? Hogy én többet nem iszik? Főzök, mosok, takarítok. Na gyerünk! A gyerekek után pelenkázok. Gyerekek után pelenkázok. A feleségemen kívül senkit nem csalok meg. Na ezt nem hallották végképp, ugye még egyszer? Na ide van. A feleségemen kívül senkit nem csalok meg. Ez jó. És ha mindent be nem tartom. És ha mindent be nem tartom. A nagyósó vágja a jó nyakon. Nagyósó vágja a jó nyakon. Nagy tapsot ügyesség voltak, és már újból háltatok.